Köszöntöm a Tiszai Televízió nézőit! Önök Látóhatár című magyar nyelvű magazin műsorunkat látják Ungváról. Mai adásunkból röviden. Mezőgazdasági támogatás a nagycsaládosoknak. Kiállítás a Munkácsi várban. Szemmelvények a Magyarországon élő szlovák kisebbség életéből. Négy éve működik a Pro Agricultura Carpatica Kárpátaljai Megyei Jótékonysági Alapítvány. A civil szervezet elsősorban a megye magyar gazdájának támogatását tűzte ki célul. Az alapítvány egyik legsikeresebb akciója az Első Lépés elnevezésű program. A kárpátaljai Nagydobrony leginkább fűszerpaprikájáról híres, de sok minden másról is. A településen szinte mindenki a mezőgazdaságból él, az Agricultura Carpatica Alapítvány az ő segítésükre jött létre. Az idén hónapos retek volt benne, és cukorpaprika. Vissza tudtuk fizetni, mivel volt már egy ugyanilyen méretű fóliasátrunk, és azért gondoltuk, hogy így könnyebb lenne belevágni ilyennek az igénylésébe, mivel két fóliából csak több a jövedelem, mint egyből. A hozzáfűzött reményeket mindenféleképpen beváltotta, mivel úgymond a családnak a fő jövedelemforrása, ez a két fólia. Természetesen mellette még dolgozunk, fizetést is kapunk, de ez a fő jövedelemforrás, az egész család foglalkozik a fóliában, mindenki dolgozik, a gyerekeket is bevonjuk a munkába. Hát nagy ez a fóliasátor, és rengeteg paprika van benne. Igen, elég sok paprika van benne jelenleg. Most már ugye szeptember közepén járunk, hetente egyszer szedjük a paprikát, amit a férjem a Munkácsi nagybani piacon értékesít. Volt úgy, hogy itthon adtuk el a termést a felvásárlóknak, de egész nyáron odahordta a zárút, és ott értékesítettük. Pistukának adsz egy puszi? Az Agricultura Carpatica kiemelt figyelmet fordít a fogyatékkal élő gyerekeket nevelő családokra. Pisti 12 éves, születése óta szellemi és testi fogyatékkal él. 10 méter széles és 44 hosszú ez a fóliasátor. Édesanyja a helyi iskolában tanít. Ők is gazdálkodásra adták a fejüket, hogy meg tudjanak vásárolni mindent, ami beteg gyermeküknek szükséges. Ebben a nehéz gazdasági helyzetben nem könnyű a gyerekeket eltartani, iskolázni, tanítatni, és úgy gondoltuk, hogy egy fólia mindenképpen nagy hasznára lenne a családunknak. Ez teljes mértékben így is van. Nagyon-nagyon sok mindent tudunk belőle finanszírozni, úgy a tanítatást, vagy egyszerűen csak egy konfirmálási ebédet, mindent, amit egyébként a fizetésünkből nem tudnánk megvalósítani. Benedek László azokat a csöveket mutatja, amelyeket saját fóliasátrához rendelt meg. Az alapítvány ezt utólag fizeti ki. Készpénzt ugyanis nem folyósít, csak késztervek megvalósítását finanszírozza. Van egy 4 éves gyerekünk, van egy 7 éves, és van egy 16 éves gimnazista lányunk. Ez nekünk nagyon fontos, hogy legyen egy második fólia, mert úgy láttuk, hogy belefogunk bármilyen munkába, semmilyen munkából nem tudunk olyan pluszot szerezni, hogy abból megéljünk. A fóliasátor az egyetlen. Hogyha ugyanez a fajta kalocsai paprika fóliasátorban lenne, a terméshozam talán kétszerese lenne. A fóliasátrat azért választják sokan, mert abban akár egész évben sok mindent lehet termeszteni. Dolgozott a férjem külföldön, és ez a család szempontjából is nagyon rossz volt, és mivel az életünket együtt képzeljük el, tehát azt szeretnénk, hogy itthon legyen. Tehát a család főszerepe az nagyon fontos. Az Agricultura Carpatica Alapítvány eddig 122 mezőgazdaságból élő kárpátaljai magyar családnak tudott segíteni. A szükséges anyagi forrásokat magyarországi pályázatokon próbálják beszerezni, például a Bethlen Gábor alaptól. A Pro Agricultura Carpatica Alapítvány 2012-ben alakult kifejezetten a családi gazdaságoknak a támogatására, és ugye elsősorban azzal foglalkozunk, hogy felemeljük a helybeli magyar
családi gazdaságokat mély módon. Hát egyrésztről szaktanácsadást szolgáltatunk a hozzánk forduló gazdáknak, ami szezonban gyakorlatilag azt jelenti, hogy fel a gumicsizmát, és akkor gazdákkal bejárjuk a mezőjüket, és amire rákérdeznek, abban mindenképpen megpróbálunk szakszerű technológiai, növényvédelmi, esetleg marketing tanácsot adni. Téli időben pedig gazdaképzéssel foglalkozunk, magyarán falvakba kimegyünk, és ahol erre a hajlandóság mutatkozik, ott a gazdakörökkel egy ilyen, hát gyakorlatilag képzést folytatunk le, 5-6-7 vagy esetleg 10 alkalommal felmerülő aktuális termesztési kérdésekre, fajtaválasztás, elkészülés a következő szezonra, és így tovább. 2012 őszén pedig beindítottunk egy szociális nagycsaládos programot, ami annyit jelent, hogy vannak olyan legalább 2 kiskorú gyermeket nevelő magyar családok, akiknek nem volt meg a kellő indító tőkéjük ahhoz, hogy beindítsák a saját családi gazdaságukat. Magyarországi forrásból a Betlen alapon keresztül a Nemzetpolitikai Államtitkárság támogatásával ahhoz, hogy szereztünk rá forrást, és évente 10-12, de volt olyan szerencsésebb évjárat, amikor 25-27 családot is sikerült kamatmentes hitel formájában támogatnunk. Ez konkrétan annyit jelent, hogy a családok, a gazdaságok nem pénzt kapnak, hanem az általuk igényelt eszközöket vásároljuk meg számunkra, ugyanis azt tudjuk, hogy a pénznek van egy olyan csúnya tulajdonsága, hogy elfolyik. Úgyhogy a kért pályázat az úgy működik, hogy kérjük a pályázatot, és hát az lehet esetleg állattenyésztés, vagy zöldségtermesztés, gyümölcstermesztés témakörben is természetesen, de leginkább azért mindenképpen a hajtatáshoz ragaszkodnak a gazdáink itt Kárpátalján, és egy nagy légterű fólia sátrat igényelnek, tehát akkor nem a rávaló pénzt kapják meg, hanem a fóliabalástot és a szerkezeti elemeket szállítjuk nekik helyre, és 3 éven belül kamatmentesen, grivenyben vissza kell fizetniük az árfolyam kockázat, ami elég jelentős összeg szokott lenni, azt mi viseljük. Vannak olyan családok, akik többször fordultak és sikeresen? Tehát vannak, akik visszatérnek és igénylik, és látszik, hogy szükségük van rá, tehát őket többször is tudják támogatni? A pályázat elbírálása az úgy folyik, hogy mi kimegyünk a ilyen terefelvételre, tehát helyszíni szemlétre küldjük ki a kuratóriumi tagjainkat, hogy nézzék meg, akik igényeltek, ott milyen körülmények között élnek, milyen a munkához való hozzáállásuk. Mondok egy példát, például a kokáira fóliasátrat igényel, és a kertjébe, ahova a fóliasátrat telepíteni, egy nyakigérő gaz van, hát azt megköszönjük, és általában ez el szokott lenni utasítva. De vannak olyan törekvő gazdáink, akik az első 3 éven kiválóan teljesítettek, szemlátomást, sikereket értek el, abban az értelemben sikereket értek el, hogy nagyon jó termést takarítottak be. Sikerélményük van, jócskán hozzájárult a általunk adott vagy megajánlott fóliasátor a családi kasszának a gyarapításához, és a tovább lépés folytán, ha van rá mód és igény, tudunk segíteni akár 2-szer vagy akár többször is, hogy tovább léphessen az adott család. A geográfiája hogy néz ki? Tehát egész Kárpátalja területén, vagy vannak kifejezetten olyan régiók, amelyeket támogatnak, és hány családot sikerült már ez alatt a 4 év alatt támogatni? Mi Kárpátalja magyar lakta részével foglalkozunk, természetesen innen nincsenek kizárva az ukrán családi gazdaságok sem. Mindazonáltal egy nemzetpolitikai államtitkárságnak volt egy olyan kitétele, hogy azok a gyerekek, tehát azok a családok kerülhetnek be a programba, akiknek a gyerekei amennyiben elérték az óvodás vagy iskolás kort, akkor az magyar tannyelvű
iskolába járjanak, és hát ez helyek közben bizony elég erős megkötés. Egyelőre más nemzetiségű családok nem kerültek be így a programjainkban. A geográfiája különben az Ugocsától egészen a Ungvár aljáig tart, tehát az Ungvár környező falvakig. Idáig az elmúlt 4 év során 122 családot sikerült ebben a programban nyertesténként kihoznunk. Még annyit az alapítványról, hogy kikből tevédik össze ez az alapítvány, és hogyan működik? Az alapítványunk az nagyon takarékos. Van 4 munkatársunk, amelyikből az egyik könyvelő, a másik pedig az irodánkban ül, mint adminisztrátor és kapcsolattartó. Van 2 fő munkatárs, én mint a vezetője, és van egy másik szaktanácsadó kolléga. Azon túl a kuratórium tagjait, akik szintén gyakorló mezőgazdászok, azok úgy vannak összeválogatva, hogy a Kárpátalja-Magyar Lakta régióit Técsőtől egészen Ungvárig azt lefedik, úgy területileg, mint ágazatilag. Tehát van állattenyésztő szakemberünk, van kertészeti szakember, van zöldségtermesztő. Meg kell mondjam, hogy szántóföldi növénytermesztésre nem igen van igény. Tehát olyan tanácsokra, amelyeket ebben a körben kellene adni. Ezért mondom, hogy leginkább ezekkel az intenzív zöldség-gyümölcs termesztőgazdaságokkal vagyunk kénytelen foglalkozni. Amire van igény, azt csináljuk. Az alapítvány folyamatosan várja a pályázatokat. A kamatmentes hitelre olyan 2 vagy több gyermekes családok nyújthatják be az igénylést, akinek a gyermekei magyar oktatási intézménybe járnak. Lembergi művészek magyarországi alkotótáborában készült alkotásait állítják ki a Munkácsi várban. A tárlat a Lembergi Magyarok Kulturális Szövetsége szervezésében jött létre, így látják ukrán művészek Magyarországot címmel. A tárlatot nézve ez a kiállítás bárhol lehetne Magyarországon, de jelenleg nem itthon látható, hanem Kárpátalján. Ráadásul mindegyik kiállított művet ukrán művészek készítették. Rendkívül értékes maga a kezdeményezés és a tárlat, mert egy profi művész meglátásán keresztül mutatja meg a szerinte jellemző magyar értékeket. A kiállítással pedig közelebb hozza Magyarországot az ukrán emberekhez, mondja a művész. Össze vannak szedve azok a festőművészek, akik ugye nem csak Lemberbe alkottak, mert ezek mind olyan emberek, akik már voltak, mit tudom, ilyen művésztelepen, vagy olyan művésztelepen, tehát össze tudták szedni, és valahogy megmutatni azt, hogy azért mit látnak mondjuk Magyarországon. Ami egy elég fontos szempont, és ezt művészileg megjelenítik. Ez az egyik szempont. A másik szempont meg az, hogy ezek nem ilyen szedett-vedett művészek, ezek komoly művészek vannak itt felhozva, és nekünk azért fontos, mert ugye itt Kárpátalján meglátjuk azt, hogy mi ez, és utána még ez a kiállítás megy ugye Budapestre, tehát ott is meglátják egy ilyen kívülállónak és meg nem is kívülállónak a meglátását Magyarországról. Tehát ezért fontos művészileg is, tehát művészetileg is fontos, de fontos kommunikáció, művészeti kommunikációban nagyon fontosak ezek az ilyen kiállítások. Minden képben van
némi magyarság, magyar motívum, ami különböző módon nyilvánul meg. Ezért számunkra azért volt érdekes, mert láttam több lembergi festőművésznek a kiállításain, hogy egyre csak felbukkan a magyar téma, a magyarságnak a szeretete, a tisztelete, a magyar kultúra iránt is. Arra gondoltam, hogy próbáljuk meg ezt valamiképpen egyesíteni, ezeket a különböző motivumokat. Így állt össze ez a kiállítás. Amikor ezt meghirdettem a lembergi festők körében, ezt a lehetőséget, nagyon sokan hoztak képeket, és valóban látom, hogy ez egy fontos számunkra, egy ilyen fontos élmény. Például az ukrán közegben, a ukrán festőművészek hogyan fogják fel a magyarságot, Magyarországot. Ezt elsősorban abból indult ki, hogy sok ukrán festőművész, mint minimum, ha nem volt Magyarországon valami alkotótáborba, akkor is átutazóba, más országokba volt lehetősége gyönyörködni a szép magyar tájakba, a szép magyar városokba. Budapestben gyakorlatilag minden ember beleszeret, aki csak egyszer oda csöppen. És ez valamiképpen megnyilvánult a képeikben, még nagyon sok művésznek rengeteg ilyen rajzok, skiccek vannak, amelyek még várnak arra, hogy egyszer egy festmény formájában nyilvánuljanak meg. A kiállítás részben azért fontos számunkra, mert a kiállítás eredeti ötlete és a szervezés az a Lembergi Magyar Kulturális Szövetséget dicséri. Az ottani magyaroknak ez egy megjelenési lehetőség. Másrészt azért fontos ez a kiállítás, mert a nyugat-ukrajnai, galíciai, lembergi művészek szemével láttatja Magyarországot, a magyar kultúrát. Ez egy olyan csúnya kifejezéssel határon átnyúló projekt, ami nagyon érdekes, nagyon izgalmas és ritka dolog. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos küldetés, ennek a bemutatása, és valamilyen mértékig ez a kiállítás, ez a koncepció, ez hozzájárul ahhoz, hogy ezt a valamikor egységes történelmi kulturális teret itt Közép-Európa keleti részén, ami ma több országhoz tartozik, ezt valamilyen módon újra egyesítsük a kultúra eszközeivel. A kiállítás Budapesten is látható lesz a Magyarok Házában, a Lembergi Magyar Napok keretében. A Csongrád megyei Pitvaroson a falu újratelepítésének 200. évfordulóját ünnepelték. A rendezvény a magyarországi szlovákoknak is jó találkozási alkalmat jelent. A község lakosai gazdag programmal várták a vendégeket. Mamo moja, potom sa vám vydám, keď ma vezme dom černý cigán, černé oči, kučeravie vlasy. Mamo moja, mne sa levaň páči. 25. júna 2016 takto čakali miestni obyvatelia delegáciu zo Slovenska. Prišlo mnoho takých, čo sa počas výmeny obyvateľstva po druhej svetovej vojne presťahovali do Československa. Samozrejme ich sprevádzali aj potomkovia, aby sa spoločne zúčastnili osláv 200. výročia znovuzaloženia Pitvaroša. Dobrý deň, pozdravujeme všetkých Pitvarošanov a gratulujem takému peknému výročiu 200 rokov založenia obce. Krátka prestávka v spoločenskom dome, po ktorej sa zahraniční hostia vybrali na prehliadku dediny. Mali rôzne dôležité zastávky, napríklad v škôlke a samozrejme základnej škole. Teraz je tu hudobná trieda. Áno, tu ma učí pán učiteľ Matušik sa volá. Matušik? Matušik, Štefan Matušik Ištván. No super.
A v ktorom roku, ak sa môžem spýtať? 1939 až 40. To na moje oči je už. Tu som ja. Ktorý rok je tu? 39-40. Jeho brat učil ju v škole. Tu sme žili do 12. apríla 1947. Koľko ste mali vtedy rokov? 10 rokov a 4 mesiace. Aké máte spomienky o Pitvaroši? Žiaľ, nie je dobre, lebo už keď sme sa na dvore po slovensky rozprávali, tak už riaditeľ školy nás zavolal do riaditeľnej a sme dostali trstvinov. Tak neboli veľmi dobré a raz sme cestovali s matkou na Komlóž vlakom a sme sa rozprávali po slovensky a sprievodca, že lehet ľudia selíme. Tak to sa mi tak dotklo a potom v 44. apríli môjho otca aj brata Štefana Hudáka ráno o 1:30 žandári na bránu búchali nišiatok a kaput a ich zobrali a vo väzení boli 2 mesiace. Na Kaniži a Kižbére. No. A potom ich, keď už bol prevrat, keď sa Horthy vzdal, tak ich pustili máji. Toto boli také zlé spomienky, ale ináč dobre sa tam žilo. Vlastne teraz ako tu Pitvaroši. Po národopisnej zbierke si pozreli evanjelický kostol, ktorý žiaľ už dávno nebýva preplnený. Niektorí z návštevníkov v ňom boli pokrstení, ale určite sa v tomto chráme sobášili ich predkovia, konali sa tu ďakovné bohoslúžby a modlili sa za duše zosnulých. Evanjelické služby Božie sa v súčasnosti konajú v tejto modlitebni. 914 vo vojne, ako zomrel vo Viedni a tu potom mu dali tabulu. Náš starý otec. A to odkiaľ viete? To sa tradovalo? Áno, to sa tradovalo, áno, to povedali nám naši predkovia, naši rodičia. A tak nám to povedali. A tento povník ste už videli aj dávnejšie? Nie, teraz sme ho len videli prvý raz. A čo naň ho No krásny, pekný, nech sa to zachová pre budúcu generáciu, aby videli naši, čo položili životy, naši starí rodičia za nás, aby sme sa my mali dobre. Brat mi odišiel modliť, že ste poznali. Áno, ma učil. Michala. Učil áno, no. Aj bratia, rodičom, všetká rodina, sami sme mi zostali. V roku 1805 z obecnej kroniky Rédovej pro tvrdok pak tehdejších časov v šume naši obyvateľi 150 išli do Nadlaku. Tieto, môž povedať, povdruha rady, toto nám povedia všetko. A to sú už chvíle, keď na gazdovskom dome odhalili pamätnú tabulu. 175 család alapította Pitvarost. A népesség aránya úgy alakult a 19. században alapítás után egyre szaporodott a lakosságszám, egészen az 1947-es lakosság cseréig, amikor is áttelepültek több mint 2000-en Pitvarosról Csehszlovákiába, az akkori Csehszlovákiába, több településre,
és helyettük közel 1500 magyar érkezett. 3/4 része elment a szlovák lakosságnak, és sokkal kevesebb magyar érkezett. Alig haladta meg akkor a 2000 főt Pitvaros lélekszáma, miután megtörtént a lakosságcsere, előtte pedig 3000-en laktak majd. Az óvodában is van 2 óvónő, aki szlovák szakon végzett, az iskolában pedig heti 6 órába tanulnak rendszeresen az összes diák alapszinten természetesen, de tanulnak szlovákul. Vždy, keď pri takýchto príležitostiach spomíname na svojich odvážnych predkov, ma napadajú 2 také výrazy, ktoré aj to obdobie, aj celý ich život tu na Dolnej Zemi charakterizovali. A to je odvaha a vitalita. Roj, ktorý odišiel zo slovenského Komlóša, založil Nadlak a potom založil Pitvaroš, svedčí o tom, že to boli nesmierne pracovití, húževnatí ľudia, a ktorým pravdepodobne po tejto neľahkej ceste pomáhala ich hlboká viera. To bol historický počin a tento historický počin zmenil celú tvár dnešnej Dolnej Zeme. Si vždy musíme pripomenúť, že boli obdobia, keď ten život bol podstatne ťažší a naši predkovia to predsa zvládli. V dome, kam miestna slovenská samospráva plánuje preniesť národopisnú zbierku dediny, otvorili výstavu o histórii Pitvaroša. Ako vidíte, nielen výstava bola zaujímavá, ale i múry domu, na ktorých pracovalo mnoho reštaurátorov, odhalili pre nás motívy, akými zdobili steny obyvatelia v rôznych obdobiach. Ja sa pamätám, že Abolka mali takéto sane a na koňovi, áno, a na také sanky nás posadili, koňovi dali sem také zvončeky, celú ulicu zobrali Abolka na tie sane. Ešte som malička malá, rada mi som všetkých privítala. A teraz, milí hostia, vítame vás medzi nami, mnoho zdaru vy nám prajte a na konci zatleskajte. Most van egy nagyszerű lehetőségünk, a kormány egy decemberi kormánydöntéssel egy 100 millió forintos keretet biztosított Pitvaros község önkormányzata részére, hogy egy egészségügyi jellegű intézményi központot fejlesztünk. 5 intézményünket szeretnénk a település központján egy teljesen új területre, egy teljesen új építménybe helyezni, és a orvosi, fogorvosi, védőnői, gyógyszertári, illetve a rendőrőrsi intézményeket vagy szolgáltatásokat szeretnénk egy helyen megvalósítani. Tieňohru o histórii Pitvaroša predviedli žiaci 6. triedy. V kultúrnom programe vystupoval aj budapešťanský spevácky zbor Ozvena. Ako ste počuli, v predošlej skladbe zaznelo aj meno pani Šutinskej, ktorá sa ako 40-ročná naučila ovládať ručný magnetofón. S ním potom nahrávala nasledujúcich 20 rokov ľudové pesničky, ktoré spievala jej rodina na stretnutiach doma v Pitvaroši, ale i na Slovensku. Z nich vybral jej syn Jan Šutinský 277 a ešte v lani boli vydané v Nadlaku. Na oslavách v Pitvaroši prezentovali tento zborník. Keď som začal dirigovať spev okolí, tak nielen maďarsky, ale aj slovensky by som bol chcel, že by aj po slovensky niečo odznelo. No ale nemali sme materiál. V školách ozaj nám zo Slovenska dostali nejaké materiály, nejaké knihy, učebnice. No ale to aj dodnes tam môžu obzrieť. To sú všetké nie naše pesničky tam, ale to sú, čo sa na Slovensku spieva a na Slovensku, čo sa učí.
Majster, skladateľ Jan Šutinský prekvapil divákov aj úpravami ľudových piesní, ktoré zazneli na pochodové motívy. Som členom autorského kolektívu, ktorý sa podujal spracovať knižku s názvom Pitvaroš na starých fotografiách. Knižka je venovaná 200. výročiu založenia obce Pitvaroš a je vydaná dvojazyčne aj v slovenskej, aj v maďarskej reči. Aj keď sme 500 kilometrov odtiaľ, stále ten Pitvaroš sme mali v sebe, v srdci, sme sa o ňom rozprávali. To bol aj hlavný dôvod, prečo sme sa začali venovať tejto téme. Celý projekt monografie sa skladá z knihy, ktorá je rozdelená do niekoľkých kapitol a tematicky sú tam spracované a zaradené fotografie od rodinného života, cirkevného života a rôznych iných oblastí, ktoré boli na Pitvaroši zachytené fotoaparátom. Nie je to však všetko. Súčasťou monografie sú aj dve DVDčka, ktoré obsahujú, jedno DVDčko obsahuje kompletné pitvarovské matriky, to znamená 28 000 zmien, záznamov. Každý, kto si otvorí toto DVDčko, môže si nájsť svojich predkov a dozvie sa, akí boli súrodenci jeho starých rodičov, prastarých rodičov a vie si urobiť rodostrom. Je tam virtuálna prechádzka po Pitvaroši, skladá sa z 97 panoramatických bodov a medzi nimi sa môžete vlastne prechádzať po súčasnom Pitvaroši. Ďalej na fotografiách, na DVDčkách sa nachádzajú aj krátke videofilmy. Súčasťou projektu bola aj príprava digitálneho modelu starého Pitvaroša, ako vyzeral voľakedy, a z neho vyplývajúce počítačové vizualizácie. To znamená, staré fotografie sme vložili do počítačového modelu a snažili sme sa to prostredníctvom videosekvencií oživiť. A zároveň vie, ako sa rozprávalo, pretože súčasťou je aj slovník s vyše 1000 slovami starými nárečovými. Vráťme sa na začiatok Dňa osláv, ktoré usporiadali pri príležitosti 200. výročia znovu osídlenia dediny. Prvá zastávka Pitvarošanov a ich potomkov zo Slovenska bola na cintoríne. Toto je môj starý otec. A vy sa na ňoho pamätáte? Nie. Nie. On zomrel, ja som sa ešte nebol narodil. Manžel sa narodil už v Senci. Sestra sa narodila tu a keď mala rok vlastne Zuzanka, Zelmanovci sú oni a toto je vlastne po maminky. Maminka bola Riková. Môžem sa vás opýtať, koho tu máte? Starú mamu. A moje mamičky, no nie tu. Nie, len vedela som, že je takýto kamenný pomník vedľa nich. No ale my máme tu, ako tam je ešte pekný pomník Pustají Ondrej, to boli príbelskí, len si dali pomaďarčiť meno, lebo boli školníkom dlhé roky, tak viete, vtedy si museli dať pomaďarčiť meno. Takisto ako aj čo boli Rikovci, tak čo boli ako na Národnom výbore, robil Rejčeji, Rédaji a Rédlaky, to všetko bolo Rikovci. Spomíname na našu rodinu do Váľovsky. A Alžbeta Poliaková bola sestra môjho ocka, ktorá sa nepresídla a ostala tu. Takže ste sem chodievali často k nej? Áno. Poznali ste Na sa prázdniny sme chodievali sem na Pitvaroš a tu som veľa raz bola na prázdninách na Pitvaroši u Dovalovsky. A máte pekné spolu? Áno. Majú 2 deti. Ďurko býva v Sigedi a Milka býva Hodmezová, Šarheli. A dneska po obede sa tu stretneme na stretnutí. Ďakujeme pekne. Možno práve toto stretnutie bolo jedno z posledných, kedy prišli ešte tí, čo boli narodení na Pitvaroši a bývajú na Slovensku a stretli sa so svojimi rovesníkmi, ktorí nevyšli von, ale zostali tu. Už veľa takýchto pamätníkov nie a je zaujímavé sledovať ich reakcie. Je to stretnutie plné emócií, kedy ľudia spomínajú, čo bolo voľakedy.
ako to voľakedy vyzeralo. A rodiny sa navzájom stretávajú, spoznávajú a to je na tomto najkrajšie. To znamená, človek keď vidí šťastných ľudí a že naozaj niektoré veci nezostanú zabudnuté a sa pripomínajú, tak je potom plný elánu do budúcna.